Szacsajhuamán, a volt inka főváros. Cusco fölé magasodó dombtetőn álló monumentális kőépítészeti komplexum. Körülbelül 3700 méter magasan fekszik a tengerszint feletti magasságban. A helyszín az inka állam egyik leglátványosabb és legjobb állapotban fennmaradó megalitikus falrendszerét őrzi. 3 hatalmas, cikcakvonalban futó kőfalsorral, teraszokkal, kapukkal és rituális terekkel. A hegytetőn egy tornyok komplexummal. Ezt a következő videóban részletezzük. Tehát semmilyen hagyaték nincsen, míg a névre se vonatkozóan, nemhogy az építésére. Történeti háttér és funkció. Eredet és építési fázisok. A terület használata inka előtt, Quilque előzményekre vezethető vissza, körülbelül 12.-13. század. A ma látható monumentális inka falazat döntően a 15. század közepén alakult ki. Megjegyzem, ez is feltételezés. Semmit se tudnak róla, és semmilyen bizonyíték, semmi nincs erről. Csak elgondolás. Funkció. A spanyol krónikák erődként írják le, de a modern kutatás a védelmi szerep mellett hangsúlyos, rituális, ceremoniális központként értelmezi. A cikcak teraszok közé zárt nagyterek felvonulások, lakomák, vallási szertartások szintere lehetett. Hozzáteszem, logikátlan az erőd egy irdatlan magas hegy csúcsán, ahova még felvándorolni is feladat. Mi elől védett? Tehát az új értelmezés, hogy ez egy szórakoztatási, rituális, ceremoniális központ volt. Igaz, hogy van egy nagy tér a közepén, de ez is csak nagyon szép elgondolás. Építészet és mérnöki megoldások. Cikcak rendszer. 3 egymás fölött futó, fogazott, alaprajzotú, megalitikus falsor, amelyek hossza összesen közel 600 méter. A kialakítás egyrészt védelemre alkalmas, másrészt földrengés álló és statikus stabilitás szolgál. Megalitikus kövek. Sok blokk 4-8 méter magas. Tömegük több 10 tonna, a legnagyobb ismert darabok 100-150 tonna körülre becsültek. A kövek sokszögűek, illeszkedéseik habarcs nélküliek, a felületek és az élek rendkívül gondosan megmunkáltak. Földrengés állóság. Dőlő falsíkok, változó kőméretek, mélyen ágyazott kövek, kötőkövek és zárókövek geometrikai kulcsolása adják az ellenálló képességet. Anyag és technika. Elsősorban andezites, dácitos kőzetek és helyi kőbányákból való. Megmunkálás kőkalapácsokkal, rézötvezetű eszközökkel és abrazív csiszolással. A pontos illesztés soronként fektetés során ismételt próbajelölés, igazítás, csiszolás ciklusokkal jött létre. Összefoglalva, tehát egyesével megcsiszolták, összeillesztették és összecsiszolták a köveket. Úgy történt, hogy mindig csiszoltak, kivették, rácsiszoltak, visszarakták, gyakorlatilag egybásba csiszolták az egészet. Mit mondjak, ilyen gigantikus köveket elég szép teljesítmény lett, nem tudom hány évszázadig, vagy meddig csiszolgattak. Na mindegy. Kapuk és tereprendszer. Több monumentális kapunyílás, szucsuna, széles teraszok, rámpák, lépcsők. A domborzatba simuló, nagy léptékű földmunka és vízelvezetés kifinomult módszere. A cikcak falak, bastionok. Szacsajhuamán legismertebb vonása a 3 szintes cikcak falak méretei. Hossz több mint 600 méter, magasság legfeljebb 18 méter, súly egyes kövek 300 tonnánál többek. Munkaerő és logisztika. A munkaerőszervezés az inka minta szerint a közösségi munkaszolgálat keretében 10 000-es nagyságrendű munkaerő mozgósítható volt a szezonálisan. Szállítás és emelés. Hengerfák, szánok, rámpák, kötélrendszerek és emelőállványok kombinációja. A falak mögött idéglenes földrámpákat emeltek,
amelyeket a falazat elkészített után elbontottak. Magyarán az elmélet arra épít, farendszerekkel beépítették, aztán utána mindent elbontottak, hogy ne is legyen látható. Ez egy nagyon szép elmélet. Kíváncsi lennék, hogy farendszerrel hogy fogsz 300 tonnás köveket mozgatni. Szerintem sehogy. Főleg, hogy sokszor kell kiberakni, mert ugye arról van szó, hogy összecsizolták a köveket. Tehát lehet, hogy egy 300 tonnás követ 15-ször kellett kibeemelgetni milliméteres pontossággal. Hát szerintem ez jelenleg egy mai darúval sem működik. De ez az én magánvélemény. Kőbányászat. A közeli bányák és kőfelfordulások kihasználása mellett a helyszínen is bőven találhatók munkanyomok és félbehagyott darabok, amelyek a technológiai lépései szemléltetik. Ehhez is hozzá szeretnék fűzni, mindenfelé kövek vannak eldobálva. Nem hiszem, hogy egy szervezett munkánál a dolgozók unalmukba eldobálgatnak 100-200 tonnás köveket. Ezek a kövek valami más okból repkedtek minden irányba széjjel, de azért nagyjából egy irányba kelet felé repkedtek. Erről majd később beszélünk. Építési technikák. Poligonális falazás. Ashar falazás. Rendkívül precíz kővágás. Száraz falazás. Habarcs nélküli építkezés. Ciklopszi építkezés. Hatalmas, szabálytalan kövek illesztése. Hozzá szeretném fűzni, a ciklopszi építkezést már egy régebbi videómban beszéltünk, vagy tárgyaltuk, Európában, Görögországban. A föld túloldalán volt az egész, mégis valami kapcsolat lenne köztük. Azért ez több, mint furcsa. Idegen nyelv, mert mindkét nép teljesen más nyelven beszél, mindkét nyelv más korban van, tehát más idő, más hely, minden más, de ugyanaz az építkezési technika. Kőmegmunkálás. Rock packing technika. Aprólékos vésés, csiszolás. Tökéletes illesztés. Egy hajszál se fér a kövek közé. Amit eddig is taglaltam, hatalmas köveket, ilyen pontosan is megcsiszolni és összerakni. Hadd tegyek egy párhuzamot. Jelenleg, ha kimegyünk az utcára, a járdákon az összetett kövek, tehát a járólapok, kíváncsi lennék, hogy melyiknél találtok egyszer is, hogy milliméter alatti az illesztési pontosság. Mert szerintem egyetlen egy járólapot, egyetlen egy követ se találtok, ami ilyen pontosan össze van illesztve itt Krisztus után 2025-ben. Nem pedig 2, 5, 7, 100, 200, 300 tonnás köveknél. Tehát ez az illesztés olyan szintű, amit jelenleg biztos meg tudnak csinálni, csak senki se hajlandó. Valószínű ez a logikailag vezetés a dolognak. Földrengés álló szerkezet. A kövek mozognak, de visszaállnak helyükre. Kedves hallgatóim! Jelenleg a technológia dolgozik ezen, hogy földrengés állóak legyenek az épületek, de nem tudják megoldani. Ezek a kedves inka barátaink felfedezték azt a technológiát, és meglépték azt a technológiai szintet, úgy tegyék földrengés állóvá ezt a falat, tonnás kövek önmaguktól a helyükre tudnak mozdulni. Ez hatalmas dolog, mert a mi civilizációnk nem képes megoldani. És a civilizációnkban nem tonnás, meg 300 tonnás kövekről beszélünk, vagy építőelemekről, és nem tudják megoldani, hogy önmaguk a helyükre mozduljanak az építőelemek egy földrengés esetén, hanem fogják magukat és szétcsúszkálnak és összedől az épület. Tehát itt olyan magas szintű a tudás, amit nem is értünk, elképzelni se tudunk. Sőt, biztos vagyok benne, hogy megpróbálták szétszedni a fal egyes részét, hogy megértsék, és nem értek rá, mert már különben lenne ilyen technológia, és az építőipar már boldogan használná. Régészeti kutatás és értelmezési viták. Az erőd, vagy szent központ, ki tudja, konszenzus szerint mindkét szerep jelen volt hangsúlyos, rituális funkcióval. Erőd is volt, szent központ volt, rituális funkciója is volt. Olvasztott kő és titkos technológiai elméletek. Nincs megbízható bizonyíték ipari kőolvasztásra. Az üvegesedésnek látszó felletek természetes málási, ütési, hőhatási vagy csiszolási jelenségnek. Szeretnék megjegyzést tenni, tehát ha semmilyen jelen nincs a csiszolásnak, ütésnek, hőhatásnak, akkor nem csiszolhatták,
nem pattintgathatták, és amit az előbb említettem, az mind okafogyott, mert semmilyen nyoma nincs ezeknek. Tehát akkor nem így készültek, nem csicsolással, nem pattintgatással, nem véséssel, valami máshogy. Földrengés dinamika. Az andokbeli törésrendszerek kihasználása tervezésben valószínű, ahogy már inka helyszíneknél Machu Picchu is megfigyelték. Ezek szerint a fal építésénél ismerték a jövőbeli földrengéseket, és azt szerint építhették meg. Machu Picchu, ezzel külön fogunk foglalkozni. Izgalmas lesz. Értelmezés. Egy újabb példa arra, hogy 3700 méteren egy fal, ami megmaradt. Az építmény, amit védett, az megsemmisült. És erről semmilyen emlék, hagyaték nincsen. Csak valószínűleg olyan régi korból való, amikor emberek még nem éltek ott. Krisztus előtt 900-ban építették, és senki nem emlékszik semmire. Semmit se jegyeztek fel. Csak épp minden más dolgot akkori időből. Ez gyenge kifogás. Tehát az építés és annak technológiája ismeretlen. Ami fontos számunkra, 3700 méter magasságban valami erő mindent elpusztított, és csak a fal egy része maradt meg. És ami még fontosabb, lejjebbi szinten a völgyben semmi, ismétlem, semmi sem maradt meg, ami a falépítők keze munkája volt. Csak ez a behemoth sziklából épült fal. Tehát az ismeretlen erő csak és kizárólag ezt nem tudta elpusztítani. Mi lehetett ez az erő? Ez a példa és visszatérő adatunk közel 4000 méterhez, és jelen van a hatalmas rombolás, illetve a hatalmas kövek, amik szétszóródtak, és egy ismeretlen dátum, amikor történhetett ez. Tehát ez volt a következő példánk. Szép napot, sziasztok!